És még ez is ráfordul az ujjamra, basszus! Sziasztok! Ez itt a Freak Factory, és szeretném bemutatni az első szklera lencsémet, amit a Maszkajánász kölcsönzőtől kaptunk. Így néz ki maga a cumó. A szklera lencsékhez jár egy külön tok, mivel 22 mm az átmérője, ezért egy sima kontaktlencsetartóba nem férne bele. És ezt fogom most bemutatni nektek, hogy kell betenni egy szklera lencsét. Soha nem volt még ilyen a szemembe, úgyhogy nagyon várom azt. Szerintem még ezt nem gondoltam át. Jézus. És nem kell tisztítani? Tisztító folyadékban volt, úgyhogy ezt már nem kell, direkt beáztattam. Az első lencsét fél óra alatt raktam be, ami 14 mm átmérő volt. Nagyobb a lencse, mint a fejed. Konkrétan. Szemgolyó. Nem bírom nézni aki. Nem túl meg az neki. És még ez is ráfordul az ujjamra, basszus! Flashbackjeim vannak. Nem mindegy, hogy az ember egy egész lepedőt akar a szemébe rakni. Baj, megéri. Ezt akarom. Anyám. Mivel tapasztalt lencsés vagyok, ezzel nekem ez már nem fáj. Csak nézni. Öröm látni egyébként a fejeteket. Menj már alá, meg! Az meg az ázsiai berakja simán, akkor én is befogom. Mondjuk csak az fel. Hogyha felfelé nézel is beledobod a szemedbe. Elengedés, hogy így rászáll ingóz. Menj már le! Azt a kurva! Sikerült? Csíp? Feszít! Most a kényelmes, jó? Te bevérzett volna a szemed. Nem tökéletesen kényelmes. De ezt nem fogod kiprislogni. Néha kényelmes, néha nem. Úgyhogy furi. És ennek néha én is látom a perem. Ne nézzük a másikat. Flop. Miért floppam, basszus? De szépen látszik. Mi a trükkje, hogy kell berakni? Össze kell nyomni így. Nagyon? Hát ennyire, hogy legyen felület, ami megtapad a Csak szemedet. kicsit hajtani. Aha, hát nem teljesen összenyomod, hanem nagyon picit, csak éppen, hogy összenyomod, összecsíped. Így. És hát gyakorlatilag ez a része, mint hogyha rendes láncsét lenne, azt rátapasztod a szemed, és felgyűröd. Ami most kurva ijesztően hangzott, de egyébként nem vészes. Elkezded rásimítani a szemedre. Szépen rákasírozod a szemgolyódra, Konkrétan. aztán lángpisztolya még rásimítod. Kifordult. Rohadjon meg! Ráteszed, rásimítod, akkor belőle jobban kifeszíteni, és felcsúsztatod, ha ügyes vagy. Spatulával.
Nincs is olyan felfújható kontaktlencs. Felfújható kontaktlencs, ez milyen? Hát így ráfújod a szemüvődre, megköt, pislogsz kettőt is rajta. Egyébként lehet, hogy most volt egy jóslatod. Akkor feltartják. Kontaktlencse spray. Hajrá, hajrá, hajrá! Hozom a spatulát? Aha. Az a baj, hogy bemegy egy darabig alá, aztán elkezd gyűrődni. Pont jó helyre. Pont a folyadékban, igen. Kipést loptam! Hú, ez kurva para így. Fúj! Szerintem megvan a thumbnailünk. Aha, megvan, hogy kell. Jó. Yay! Na, Na, a trükk. Először próbáld meg csak lent tartani az alsó szempilládat, a felsőt minél jobban felfeszíteni, és inkább először föntre tedd be, és majd amikor már fél évvel van, nyomd fel amennyire tudod, és utána csak engedd el a szempillád alul, mármint a szemhéjad. És megvan. Hány perc volt? Hát ez egy 23 perc kb. Amire számítottam. Aha, néha látom az oldalát. Tetszik mi? Leteltett nagyjából 10 perc. Még mindig érzem. A gyűrődés elmúlt. Kisimult szépen a szemem pár pislogás után. Ha oldalra nézek, akkor kicsit jobban érzem a peremét itt fönt. Tényleg úgy tudnám leírni, mint amikor feltapad a szemedre a kontaktlencse. Nagyjából. Köszönjük még egyszer a maszkajánlasz kölcsönzőnek, hogy ezt így nekünk adományozták. És... mennyi alkalmat lehet ezt használni, csak egyszerű? Ez egy 6 hónapos lencse, minden szkléra lencse 6 hónapos. Persze, hogyha ápolod és vigyázol rá, akkor saját felelősségre ezt ki lehet tolni. Én azt mondanám, hogy 2-3 óránál többet ne viseljétek egyszerre, mert nem kap levegőt a szemed, és ezt érezni is fogod egyébként, hogyha sokáig benn van, hogy fárad a szemed nagyon hamar. Ha volt már valakinek ilyen lencséje, akkor az írja meg, hogy neki milyen élmény volt ezt betenni és használni. Na, vegyük ki. Hát az kurva egyszerűnek tűnik, ugyanúgy hol összecsíped. És kiveszed. Kívánni sokkal egyszerűbb. Rámarkolsz a szemedre, azt húzod. Ja, Ez nem is kontaktlencse, ez szemfólia. leigazgatod, hogy ne csípje oda. Visszapattintod. És visszateszed házni. Ez egy élmény volt. Ennyire nem is pirosodott be tőle a szemem, mint vártam. Szóval fasz élmény volt. Apá. Köszi, hogy velünk voltál, iratkozz fel, dögölj meg a szomszéd lovat. Elvan a gyerekhet. És kb. Ilyen érzés is volt betenni. Harap. Harapja a szememet. Krokodilszem. Akkor is benyomom a szemembe. Bekerülsz oda. Menjél bele, menjél bele, menjél bele.